Na ciao mindenkit, Lőrinc Gabi, üdvözöllek a videómban. Jelenleg a bitcoin helyzete nem túl rózsás, éppen ugrál egy támaszon, aminek nagy valószínűséggel, reméljük nem, de valószínűleg az lesz a vége, hogy ezt le fogja törni. Ez több okból sem jó. Egyrészt azért nem jó, mert nem lenne hosszú távon egészséges, hogy bemenjen a bitcoin az előző ciklusoknak az alá, a csúcsa alá. Tehát, miről is beszélek? Hozok egy havi grafikont. Szóval, ahogy nézzük a bitcoinnak a történelmét, látjuk, hogy mondjuk itt nem rajzolja, de itt volt a csúcs, a legelső ciklusunk, és a következő alj sokkal felette volt. Akkor utána ez volt a következő aljunk, ciklus sokkal felette volt, ciklus tető. Következő, ugye, ez volt a csúcsunk, és hoppá, az összeesések alapján én ide satszoltam, lőttem be 13-14 körül az aljat, de hál' Istennek nem mentünk le addig. De itt az a gond, hogy most határon állunk, hogy bemenjünk az előző ciklus alá. És az a bitcoin történelmében eddig nem volt példa. Ez jelzi szerintem a bitcoinnak a gyengülését. Ugye hosszú távon. Főleg, ha nézzük ezt a dupla csúcsot. Erre sem volt példa sosem a bitcoin történelmében. Több szempontból nem jó a dolog. A Steve-től néztem egy videót, ahol ő előre fejtegette, hogy mennyi lehet a következő ciklus tető és mikor, és ez százalékosan annak a függvénye, hogy mekkorákat emelkedtünk. Tehát azt lehet látni, hogy ez a piac ez folyamatosan gyengül, már nem tudja azokat hozni, azokat a csúcsokat százalékosan, mint előzőleg. Mert minden új piac először nagyon beindul, utána gyengül. És ugye ez most nagyon-nagyon látszik a bitcoinnál. Itt a tartónál akartam mutatni, hogy ugye, ha itt megvolt az aljunk, az szuper lenne, és még egyelőre még bírja a támasz egyszer, kétszer, háromszor, négyszer, ötször, ez a hatodik teszt. Hogyha letörjük, az nem lenne túl szerencsés, mert akkor még megyünk lefelé, meg is nézzük a szinteket, hogy mennyire. A CPR indikátor szerint így néz ki, még berakom a harmadik ellenállást is. Így. Szóval jelenleg ez a szeptemberi hónapunk, a CPR szinteket megteszteltük, a legfelsőnél elutasította a piacot, visszaesett a bitcoin, és jövünk lefele. Az első támaszunk ez a 18 000-es zóna, ahol nem soká el fog érni a bitcoin. Ha ezt leszakítjuk, a következő 15.900, ha azt is leszakítjuk, a harmadik támaszzónánk 12.300. Erre lehet számítani, hogyha ezek a szintek szakadnak, ezek foghatják meg az esést. Mint ahogy itt korábban is volt például, mindegy, nem megyek vissza. És még azt akartam mutatni, hogy 2018, ez azért nem jó, hogy itt pattogunk ezen a támaszon, mert ez a csökkenő háromszög, az általában ennek az szokott lenni a vége, hogy egyszer leszakad és puff, lemegyünk egy szintet. 2018, itt ugyanez volt a szitu. Itt, még visszább. Így. Ha megnézzük, ez a szint, itt ahogy voltunk, itt folyamatosan pattogott 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, és utána elvesztettük. Elvesztettük ezt a szintet, és bezuhantunk alá. Ezzel csak ez a gond, és az a baj ezzel, hogyha beszakadunk, akkor utána
amit mondtam, és külön videót akartam a Steve-nek a ciklusairól, de most össze fogom vonni, és lefordítom azt, vagyis a lényeget, hogy miért nem jó lenne, ha beszakadnánk, mert akkor az a bitcoinnak a nagyon nagy problémáját vetíteni előre, mert nem lenne olyan emelkedés. A következő csúcsunk nem menne fel az előző fölé. Az a baj, a százalékosan összekovácsolt értékek szerint, mert van folyamatosan egy csökkenő emelkedési százalék a bitcoin életében. És akkor nézzük is, hogy miről beszélek, mert úgy ábrával szemléltetve sokkal jobb lesz. I found the most ugly truth in the Bitcoin chart, and somehow nobody is talking about this. I haven't seen anybody discuss this, and this is the ugly truth about Bitcoin's next bull run top. This is going to absolutely blow most az your mind. You better be magyarázni, sitting mi a down. következő. If you're new here, my name is Steve. Mi a következő ciklus csúcs, most ezt átlapozom, ő Steve, stb. Ami fontos nekünk. We're going to start here. Ami fontos nekünk, az így néz ki. 2011 with this top here, it was relatively short, but Bitcoin had a 327,000% return, meaning from our bottom to our top was 327,000%. Tehát az első ciklus, majd így megyünk végig, 327.331%-os emelkedés. Which is just ridiculous. But what's fascinating is that if you take this number, egyszerűen ez nevetséges, és akkor ugye megyünk végig a ciklusokon, hogy mennyivel csökken folyamatosan az emelkedés. And you divide it by 5.3, it predicted 5,3-mal, hogyha elosztjuk ezt az emelkedést, megvan a következő ciklus százalékos emelkedésünk, így folyamatosan. this next top. Meaning if you took 327,000, this number here, and you just divide it by 5.3, how did it predict this number? And you may say, well, that's just a one-off. If you just ugyanaz, tehát, hogy 327 elosztod 5-3-mal kijön a 62, take this one to try to get this number, which again, Bitcoin rallied from $2 all the way up. 62.305-öt elosztod, 3-mal kijön a következő emelkedés, a 11.691%-os emelkedés. To 1,200 and something, which is absurd. But if you just take this 62,000% month after month after month after month after month of a bull run, and nobody in planet Earth would possibly know. És itt a következő, hogyha ezt is elosztjuk ezzel, a következő az 2200% volt a legutolsó. There's no way to know that, but if we took this number divided by 5.3, it equals this number. And that predicted the top years before it happened. So now, hát ugyanúgy megyünk végig, hogy 5,3, 5,3, 5,3. Now we're 2 for 2. It predicted this top and it predicted this top. Tehát előre lehet jelezni a következő csúcsokat mindig. És ugye látjuk, hogy folyamatosan csökken. No way in hell és that same number of 5.3 itt a gond, ha bemegyünk 20 alá. predicted this top years before it happened. There's no way. There's no way, right? But here we are. Because Bitcoin crashed from 20K and we crashed all the way down to 3,000 and nobody knew what the hell was going on. A lot of people Tehát 20.000-ről lemettünk 3.000-ra, senki nem tudta, hogy most mi történik. People were calling Bitcoin was dead. Nobody knew what was going on. Bitcoin halott. And then we went on this crazy rally. And utána jött egy őrült emelkedés. It was really destroyed by this COVID crash, and there was all sorts of amiben még benne volt egy koronavírus összeomlás, de akkor is curveballs and chaos, and we had this double top, which for the first time ever we had a Tehát utána volt egy dupla csúcsunk először a Bitcoin életében, ami történt. double top, and it was chaos. It was all of these things Tehát egyszerűen káosz volt, senki nem tudta, hogy most akkor mi Bitcoin has történik. never seen before. But Sose láttunk ilyet years először. earlier, it already predicted the top. If you take this De, hogyha megnézzük ezt az emelkedő ciklusokat, innen ebből már lehetett látni, hogy mennyi lesz a következő százalékos emelkedés körülbelül. 11,600 and change, and you divide that by 5.3, 11.600-at elosztuk 5-3-mal, kijön ez a következő emelkedés. A 3-tól felmentünk 69-ig. it already predicted Vagy 64-ig, attól függ most ki melyiket veszik. the top years before the top happened. This is where things really start heating up. And you can check the math at home. Do this number Tehát leellenőrizheted a matematikát, és akkor ez sokkoló az eredmény. divided by 5.3. It equals this number. It gave us a percent.
It said Bitcoin's next rally from our bottom to our top is going to be roughly 2,200%. That's what this theory gave us. It wasn't right once. It wasn't right twice. It was precisely right. Tehát nem egyszer, nem kétszer történt, hanem ez pontosan ezek az értékek adják magukat. Fascinatingly accurate 3 times in a row. Or in other words, Tehát egymás után háromszor sorba. for Bitcoin's entire history, this has been accurate at predicting Bitcoin's next top years in advance. The only number you really need to predict. Tehát meg lehet jósolni előre, hogy mennyi lesz a következő csúcs. És ugye látjuk, hogy folyamatosan gyengül a piac. Bitcoin's price is the bottom, right? As soon as you know where Bitcoin bottoms, you just take the math based on the percent and you go from the bottom to the top. Now you take this number, 2,200%, and you divide it by our 5.3, it's like 413. Na itt jön a következő, hogyha a következő csúcsunkat nézzük, ezt elosztjuk 5-3-mal, 413% várható emelkedésnek. 15%, right? Roughly 417, it's right around there. That's not a lot. So one could say, hey, Bitcoin has been losing steam. Easy to Tehát, hogy a Bitcoin folyamatosan veszíti az erősségét. Tehát folyamatosan csökken ez a százalékos emelkedés. say. Any new market will be hot in the beginning and you won't see those returns ever again, right? Igen, tehát, hogy minden új piac először nagyon szakít, utána szépen csökken esik vissza. So this diminishing returns, this is incredibly accurate, right? Ben talks. Tehát ez nagyon-nagyon pontos, ezek a százalékos emelkedések. A lot about this. It's purely based on fact. It's right in front of us. És ez teljesen a tények alapján van az egész, a Bitcoin grafikonja alapján. We're getting less and less return. You can't argue it. You can't. We were at 327,000%. Then we went to 62,000. Then we went to 11,000. Then we're at 2,000. That's right in front of our face. Now, the next cycle top should be 400. Na itt jön a lényeg, tehát hogy a következő ciklus a matematika alapján 416%-nak kell, hogy legyen emelkedés. 16%. It should be 416% from the bottom. But what else is interesting is the past two cycles had exactly 35 bars, or precisely 1,066 Tehát az előző két ciklus az 35 bár volt, és 1066 nap volt mind a kettő. 1065, 1066. days. You can see it here. From our precise bottom to our top was exactly the same number of days. How crazy is that? Tehát őrületes, de majdnem, hogy napra megegyezően a két ciklus az ugyanannyi volt. 1,065 days. So let's talk about when first. We'll talk about Hát először beszéljünk arról, hogy a következő ciklusnak a teteje mikor lesz. when the top, and then I'm going to unveil the price targets. When the top, És utána majd megbeszéljük az tehát célárat, hogy mennyi is lesz a teteje. say this is our bottom, right? When the top, we're just going to do 1,000 and what was it? 1,065 days, right? 35 bars. So 1,065 days, 35 bars will bring us to May 2025. Május 2025, a többi ciklus alapján ez lesz a következő tető. So May 2025, it wouldn't be out of the ordinary for that to be our next top. So we have some years to come. We have some years to come from where we are now to get up to May 2020. Tehát van egy pár évünk, míg a mostani ajtó elérünk a következő ciklus tetőig. But what's going to happen? How high could Bitcoin really go? Na és akkor mi fog történni? Milyen magas lesz a Bitcoin? Right? Let's first do our measured move from below 10K. All those folks. Na először mérjük meg, na és akkor itt jön a lényeg, hogy értsétek. Tehát, hogy nem mindegy, hogy ez a 416%-os emelkedés a matematika szerint most a 20.000, illetve a 17.800-as aljunktól számoljuk, vagy pedig ha lemegyünk 10.000 és onnan számoljuk. Őrületesen nem mindegy. Ezért most, hogy a Bitcoin nagyon rezeg, nem mindegy, hogy beesünk-e vagy nem, mert utána ennek óriási kihatása lesz a következő emelkedésre. Folks that are screaming we're going below 10K, let's make you guys really devastated right now, because we do not believe we're going below 10K. We called for the bottom to be in a little over 9. Tehát ő, Steve is, meg én is úgy gondolom, hogy a ciklus aljunk az megvolt, és nem gondoljuk, hogy nem sejtjük, hogy lemegy 10.000-ig, nem jelezzük előre, nem szeretnénk, mert annak gondjai lennének, úgyhogy én is úgy gondolom, hogy megvolt az alj, legalábbis ez lenne az egészséges.
90 days ago, and there's been no facts in the charts that have come to change our mind. There's significant facts, and you can watch our other videos. Tehát, hogy ezek teljesen a tények alapján alakulnak, és nem az érzelmek alapján. That the bottom is in, but we'll leave that for other videos. Let's do our measured move from 10K, because again, in May 2025, we're going to reach our top, but let's say we haven't bottomed yet, and let's say it's going to be about 10K, and we talked about 416% gain for our next market cycle top. So Na itt a gond, ha lemegyünk 10-ig, és onnan számoljuk ezt a 416%-ot, 416% gets us to 56,000. Na itt a baj, uraim, ez a lényeg. Ha lemegyünk 10-ig, és utána a matematika alapján ugyanaz a százalékos emelkedés jön, akkor a következő bitcoin csúcsunk az $56,000 lesz. Ezt tudjátok, mit jelent? Ez azt jelenti, hogy ha nem érjük el azt a csúcsot, akkor utána a bitcoin egy őrületes esésbe fog menni, és lehet, hogy ez a piacnak a végét is jelentheti. Szerintem. $1,000 Bitcoin if the bottom is around 10K. Feltételezve, hogy lemegyünk 10-ig. Tehát most már értitek, hogy milyen veszéllyel jár, ha bemegyünk 10-ig, mert akkor a következő csúcsunk nem lesz 60 felett, hanem csak 56 lesz. Okay? Pretty crazy. Mind-blowing. But again, we're talking about this number that's been right Bitcoin's entire history at predicting the next top. I'm going to unveil this number, and I'm going to talk about, do I honestly believe we're going to hit this number? Because we believe the bottom Tehát ő is azt hiszi, hogy megvolt az alja, én is azt hiszem, és reméljük ez így is volt. is in. So it's pretty Mert összeomolhat a piac, ha ez nem így történik. easy for us to do the measured move from there at 416% to see where we're going to get to. All right? Are you ready? Because it's not what you want to hear, but you will Tehát most, ha 416%-ot számoljuk, és akkor a mostani alja számolva, ami nagyon-nagyon rezeg, akkor most meg tudjuk jövendölni a következő ciklusnak a tetejét. Az ideje megvan, 2025 május, de a tető árba azt most fogjuk megnézni. respect it because it's all based on facts. It's all based on facts. And then I'm going to unveil it, and then I'm going to talk about what do I think is going to happen. Tehát ő nem azt mondja, hogy szerintem mi fog történni, hanem csak a tények és a grafikon alapján rajzolja meg, hogy mennyi várható. Do I think we're going to reach at this kind of a number, or this is highly unlikely? Let's talk about it. So what do we say? 416%, right? We think the bottom is in, so we're going to measure it from right here. And we're just going Tehát úgy gondoljuk, hogy itt megvolt az alj, 17.800-nál, és innentől leszámolja 416%. to go up. Right now we're at 300% and we're climbing. Bitcoin is at 379% and we're climbing. We're up at 416%, roughly 90K top. Tessék, itt a következő bitcoin ciklus teteje. A matematika és a múlt alapján $90,000. Sokan nem ezt várják, de a százalékos emelkedés alapján itt a 416%, ami 72,000, plusz még hozzá kell adni ezt a 18,000-et, ezt a magasságot, ez így adja ki ezt a 90,000-es bitcoin csúcsot. For Bitcoin in roughly May 2025. 2025 You can clip május. it. We'll see. Roughly May 2025, the price will be a roughly $90,000 Bitcoin. Okay? So now the question becomes, is this even possible? Because we heard for years Bitcoin is supposed to reach $1 million. Everybody's going to be driving. Tehát nem az a kérdés, hogy ez megtörténhet vagy nem. Évek óta azt halljuk, hogy a bitcoin ennyi meg annyi millióra fel fog menni. Lambos. It's going to be at Lamborghini-vel fogunk least járkálni. $250,000, and everyone wants $5 millió lesz a bitcoin ára. $500,000. Are these numbers, $500 millió lesz. which one could be more accurate? What do you Most az a kérdés, hogy melyik a legpontosabb előrejelzés, hogy most ezt a matematikát nézik, vagy azt, amit hallasz a médiában. think? Put your comments down below. I'm about to give my opinion. And this is opinion based on a lot of years inside of the charts. I love Tehát ez az előrejelzés az évek alatti chartnak az elemzése, hogy szépen végigmentünk rajta, ezt adja ki. the charts. I love everything about them, and I only go based on the facts in the charts, not my emotional opinion. My emotional opinion
Bitcoin's going to be $250,000, $500,000, everybody driving Lambos. That's Tehát érzelmileg ő is azt mondja, bitcoin félmillió, 1 millió, 5 millió lesz, mindenki Lambóval jár, stb. Ez az érzelmi. De a chartra hagyatkozva sajnos az, amit megnéztünk. Következő 2025 90 000 körüli csúcs. my emotional opinion. But when I look at the facts, this is more realistic. 90. És ez a lényeg, hogy ha a chartot nézzük, ez sokkal valóságosabb előrejelzés, mint amit ugye a szóbeszédben az emberek hallanak meg hirdetni. K Bitcoin, the next market cycle top. Why? We've got a ton of turmoil over here at this 60K. We had a És még ez is, ez a dupla csúcs, már ez is egy zűrzavart okozott a bitcoin életében, ami eddig nem volt, hogy behullámzott. Nem tudott kicsúcsosodni, mint eddig. double top at 60K. It's going to be hell to break through that. And A másik, hogy igen, hogy ezt a dupla csúcsot, ez sokkal nehezebb lesz áttörni, mint az előző egyes csúcsokat. we've got diminishing returns that are right in front of our face. We can't argue with that. We went from this 327,000 to 62 to 11 to 2. These are in front of our faces. So Hát a matematika így mutatja végig, amiről beszéltünk. 416% more realistic, right? People that are calling for 10x, 100x, that's Ez a 416%, ez sokkal valósabb, mint ahogy az emberek mondják, hogy 10-szeres, 100-szoros lesz a bitcoin, stb. just for clicks and views, and you know, the education with the charts might not be there. I don't want to call anybody out, but we base everything based on the facts and the charts. Now, Tehát minden csak a chart alapján, matematikailag. what we believe is going to happen is Bitcoin's going to shock everybody. The bottom is in, and the next Ő úgy gondolja, hogy bitcoin mindenkit meg fog lepni, hogy megvolt a bitcoin aj, top will not be as high as everybody suspects. I think és nem megy, tehát nem megy olyan magasra sem, mint amit nagyon sokan várnának. those things we can all agree. Bitcoin likes to do the opposite, and as soon as Bitcoin starts moving, everybody's going to be saying 100K by next week. You're going to see it all over De meg amikor már a bitcoin mondjuk elkezd emelkedni, akkor már mindenki majd azt hiszi, hogy majd jövő héten $100,000 lesz a bitcoin, de nem így lesz. the media, all over social media, headlines, newspapers. Bitcoin's going to Újság, a közösségi médiák, a híroldalak, minden erről fog folyni, hogy 100 000-es bitcoin már jövő héten. be coming up. Just around the corner is 100K, and we might not ever reach that with the next cycle. All right. So this 90K, do I believe that it's going to be precisely 90K? Nobody knows. But if we base it on Senki nem tudja persze, hogy mennyi lesz a következő ciklus csúcs, de a grafikon alapján ennyi. our math, we look at this Like a theory that mathematical nobody's outcome. talking about somehow. I don't know how. It's been accurate for Bitcoin's entire history. This is pretty fascinating. It's not what you want to hear, but in the same token, Bitcoin is Kicsit frusztráló, sokan nem ezt szeretnék hallani, meg ő is, de sajnos ezt mutatja a matek. at roughly 20K now, and to go from 20 something to 90 is pretty damn good. And Tehát ha azért számoljuk csak, hogyha most 20-22-nél van, ugye volt a csúcsunk 18, ha innen felmegyünk 90-re, azért az egy nagyon szép emelkedés. you can't get that in other markets. You can't. So És te ezt semmilyen más piaccal nem tudod megcsinálni, ezt az emelkedést, ez 100%-osan. even with this diminishing returns, still incredible. But I Tehát még ezzel a csökkenő emelkedési százalékokkal is kiemelkedő ez az emelkedés a többi piachoz képest. wanted to bring this to your attention. What do I think is going to happen? I think Bitcoin's going to shock everybody. The bottom is in, and Bitcoin's price will Ez már nem fontos, arról beszél, hogy írják meg egy kommentbe, hogy megvolt-e, nem volt-e, ki, hogy merre. Hány méter. Hát szóval, uraim, reméljük nem fog leszakadni ez a támasz, mert hát ha kitart, mert akkor az nagyon-nagyon előre jelezheti ennek a piacnak is az összeomlását, mert akkor a matek alapján, ha lemegyünk 10-ig, akkor nem lesz csak 56 a csúcsunk, úgyhogy előzőleg volt 70. Azt tudjuk, hogy mit jelent, reméljük nem így lesz, úgyhogy én bízom benne, hogy ez a szint ez meg fogja fogni a csökkenést, és nagyon-nagyon remélem, hogy ez így lesz, és ha mégse így lesz, akkor baj lesz. Akkor baj lesz,
de reméljük, hogy itt ez a 18-as, ez az első support vonalunk itt a szeptember hónapban megfogja, és utána megfordul a trend. Két külön videót szerettem volna, az egyiket ez a következő bitcoin csúcsos, a másik pedig itt a mostani helyzet, de sajnos össze kellett vonni, mert ez így adta ki jól magát, hogy miért nem lenne jó, hogyha beszakítanánk ezt a 18-as csúcsot, ami volt eddig. Ez a videó az ennyi volt, köszönöm, hogy megnézted, elég hosszúra sikerült, de szerintem tartalmas, meg fontos dolgok voltak benne. Úgyhogy, ha van észrevételed, hozzászólásod, bármi, jövendőlésed, írd meg egy kommentben, aztán megbeszéljük. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok és megnéztétek a videót, találkozunk legközelebb. Sziasztok!